Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk egy újabb videóba. Itt vagyunk Dabason, a Lajos-Mizsei vonalon. És hát most itt két vonat között elmegyek gyroszért, mert két legfinomabb dolog a Lajos-Mizsei vonalon található. Illetve most már csak egy. Itt Pest vármegyében az egyik legfinomabb gyrosz, az itt található Dabason. És a legjobb hambi pedig Felső Lajoson volt, de sajnos az már nem létezik és megszűnt. Pedig tényleg nagyon brutál jó volt. Még legutóbb Andrisékkal egy külön kiadásban ettünk ott. Na, nem akarom túltolni teljesen lényegtelen információkkal ezt a videót, mert majd az Usdiról fogunk beszélgetni. Egy ilyen félig meddig bejelentés, mostanában nem tudom, hogy lesznek videók, ugyanis sajnos egy kullancs általi csípés után Lyme-kóros lettem. Ez egy elég szemétbetegség, mert van, akinél nem is jelentkezik egyébként tünet, csak mondjuk egy vagy másfél év után. Hát nálam több tünet is jelentkezik. Fáradékonyság, láz és különböző helyeken tapasztalható izületi fájdalmak, amik néha egészen komolyak. Úgyhogy hát igen, vigyázzatok magatokra, erdőben sétálgattok, mert a kullancs egy nagyon veszélyes parazita. Na, mondjuk nem tudom, hogy parazitának lehet nevezni, de lényegtelen. Igen, és egy picit ilyen kótyagos, ilyen érzése van, szóval azért is nem vagyok most, hogy nem tűnhetek olyan összeszedetnek. Ezt csak azért mondtam, hogy esetleg most ritkábban vagy nem lesznek videók, akkor ez csak ezért van, és nem azért, mert bármi komolyabb probléma van. Ettől függetlenül igyekszem azért gyártani a tartalmat. Egyrészt nyilván szeretitek és számítotok a videókra, de tudjátok, hogy nem vagyok ez az álszent youtuber, valamiből meg is kell élnem, szóval úgyhogy lesznek videók, ne aggódjatok. Hétvégén pozsonyi mozdony parádé. De amiért kijöttünk ide a lajosi vonalra, az igazából az, hogy több szempontból is a mai témánkhoz kapcsolódik. Egyrészt jó pár éve az Usdik ugye átvették itt a hatalmat, annak idején tulajdonképpen csak Desiro, aztán a Desiro mellé bejött egy-két csörgős forduló, de igazából egy Desirós vonal volt a mizsei jó sok ideig. Aztán ugye kitalálták, hogy a Desirók azok többre hivatottak, mint hogy itt a Mizsein 40-nel meg 60-nal döcögjenek. Elvitték őket, ugye mindenféle interrégiót varázsoltak belőle, leginkább ugye Nyugat-Magyarországon, sőt, tulajdonképpen csak Nyugat-Magyarországon, és ide kerültek az Usdik. A 2000-es évek elején érkeztek ezek az Usdik orosz államadósság fejében, és igazából nagyon rossz konstrukció. Az a 40 darab, ami ide érkezett, az képzeljétek el, hogy soha egyetlen egy nap nem volt, amikor rendelkezésre állás kapcsán 100%-ot tudott az Usdi Forda bemutatni, vagy Usdi állomány bemutatni. Tehát nem volt egyetlen egy olyan nap a kezdetektől fogva, amikor már itt volt a 40 darab, hogy az a 40 darab aznap ki tudna menni forgalomba, még hogyha esetleg nem is kell, de ki tudna menni. Na, ilyen nem történt meg a 2000-es évek eleje óta, tehát 2004 óta, mióta ezek megérkeztek, ami azért nagyon-nagyon durva, de az még durvább adat, hogy volt olyan, hogy a 40-es állományból mindössze 10 állt rendelkezésre, és tudott kimenni forgalomba. 10, még egyszer mondom, a 40-es állományból. Légy meg a kamerámon van, most már a kezemen, rohagy meg. Ugye, ha megnézitek az állományi listát, akkor 40 plusz 1 darab érkezett, az 1 plusz, az Donornak érkezett, és nem Oroszországból, azt utólag vette meg a MÁV. Ez szentesen van a mai napig, ilyen kis rózsaszín gépezet, de tulajdonképpen ma már nincs nagyon mit kiszedni belőle, mert már mindent kiszedtek, amit csak lehetett. Ma már ugye nem is lehetne a 40-es állományt felállítani, hiszen jó pár már ki van vonva a forgalomból, jó pár pedig áll szentesen, tehát most is ilyen nagyjából 40%-os a rendelkezésre állása. Egyébként dízelmozdonyaink, illetve dízelgépeink, mert ugye nem mozdony, hanem motorvonat, dízelgépeink közül a legrosszabb rendelkezésre állással áll az élen. Összességében bármelyik évben, tehát nem nagyon kell nézegetni, hogy melyik évben volt jobb, vagy rosszabb, vagy más ennek a nem túl dicső nyertese. Tehát egy igen rossz konstrukcióról beszélünk. Ugye utascserére is olyan helyre, ahol nagy az utasforgalom, mint mondjuk itt például azért Gyálig, itt a Lajos-Mizsei vonalon, az utascseréje az nem a legoptimálisabb, ezzel a két egymástól távol levő ajtóval, lassú lomha az ajtónyitás, illetve lassú lomha, ahogy a lépcső szépen leereszkedik és fel lehet rá szállni. Összességében nem egy jó konstrukció, nem nyertünk vele sokat, nem is véletlenül az a beceneve többek között, hogy Putyin bosszúja.
Amit még érdemes tudni, hogy 2017-ben kezdték el a kékesítést a 014-essel, ma pedig már ott tartunk, hogy amik még forgalomban vannak, azok közül már alig van, ami még piros. Ha jól tudom, akkor 2 darab. De miért beszélünk most hirtelen az Uzsgyikról? Nem más dolog miatt, hiszen a múlt héten, ahogy beszéltem is nektek róla, megjelentek cikkek, hírek, és a MÁV oldalán hivatalosan közölték, hogy Dániából bérlünk dízel mozdonyokat, és ugye sokan felhőköltek, amikor a Lajos Mizsé is szóba került, hogy szeptembertől a balatoni szezon lezárta után itt is közlekednének ezek, és leginkább csörgős ingákat váltanának ki. Na most lehet ezen meghőkölni, meg azt mondani, hogy egy ilyen nagy teljesítményű, nagyon nagy tömegű mozdony nem a 40-es, 60-as Lajos Mizsé pályára való. Ugye tengelyterhelés az azért fontos, egyrészt, hogy engedélyezette XY tengelyterhelésű mozdony egy adott pályán. Szokták azt csinálni, hogy van, ahol abszolút nem, mondjuk egy Fülöp-szállás Kecskemét régbezárt vasútvonalon ugye például nem mehetne el, mert ugye fenntartott a PFT minden évben, vagy fél évenként eljár rajta, csak azért hoztam fel. Illetve van az a megoldás, amikor emeletes lassú jelet tűznek ki egy pályára, ami azt jelenti, hogy bizonyos tengelyterhelés felett és alatt, most ezt nézzük, ahogyan akarjuk, az egyiknek ez, a másiknak pedig az a sebességi korlát az adott vonalon vagy vonalszakaszon. Én azt gondolom, hogy ilyen a Lajos Mizsén nincs, tehát elmehetne ez a mozdony. Az biztos, hogy ezzel a tengelyterheléssel jobban úgymond roncsolja a pályát. Ettől függetlenül azért hoztam fel az Uzsgyikat, és azért mondtam el ezeket az adatokat, ezeket a tulajdonképpen rémisztő adatokat, hogy ennyire rossz állapotban van az Uzsgyi flotta többek között, hogy értsétek, hogy nincs igazán választása a MÁV-nak. Tehát itt most lehet ezen itt morfondírozni, hogy ez most 1980-ban, meg 85-ben legyártott mozdonyokat bérelni, az logikus-e, meg kell-e. Az az igazság, hogy nincs mind gondolkodni, mert kell. Tehát ha már eddig az elmúlt 20-25 évben nem vásároltunk folyamatosan dízel flottába gépet, motorvonatot vagy mozdonyt, akkor most már nem vagyunk abban a pozícióban, hogy itt most ti meghőköljetek, meg itt írjátok a mávos kommenteket, hogy ez mekkora hülyeség, mert nincsen már döntési pozíció, értitek? Tehát nincs már opció dönteni, választani, itt most már vészforgatókönyvek vannak, vagy ez, vagy újabb bezárt vonalak. Akkor meg már én azt mondom, hogy inkább ez. Hát volt egy kis fennforgás, mert itt a mellettünk levő teher lerohadt Pest Szent Imre, nem, bocsánat, Lőrinc környékén visszahúzta a Kárpát bobója, és jön a csöri a 8-asról.